Szép jó reggelt, sziasztok! Na, megmutatom a csirketelepet, most keltem fel, hajnal 4-kor feküdtem le. Kicsit eltartott a buli meg a beszélgetés, úgyhogy teszünk egy kört a csirketelepen. Jó? Várjál. Forgat. Ott lesz a rallipálya, vagy akadálypálya, ki hogy mondja. Én itt aludtam a Vectrába. Na, megismeritek? Versenykamion. Na, teszünk egy kört. Gyönyörűek mi? Azért látszik, hogy Tóni úgy állt be a rábával, hogy kapart. Jó, ez is beindult. Jó, és akkor tegyünk egy kört. Na, már ébrednek. Na, nézzük, ki hogy aludt. Jó reggelt, sziasztok! De korán fent vagytok! Szia, Blöki! Nagyon jó csettegő. Nagyon mások. Itt is egy rába. Valaki sátorban aludt, valaki autóban. Trabantosok. Sziasztok! Most hozzák az ugrálóvárat. A Traktor Retro Ernő barátunk, őt ismeritek, ő a múzeum, ő még alszik. Jobbra-balra nem jön semmi. Jó. Jó, a fiatalok már értekeznek. Jó reggelt! Szép jó reggelt, hogy aludtatok? Sehogy. Mi nem aludtatok el? Ja, dehogy aludtunk. Aludtunk. 2 napja, már 2-3. Nem órája, napja. Napja, jó van, jó reggelt. Jó reggelt. Kipihented magad? Nyomatom az élőt megint. Na, jó. Minél többen jöjjenek el a csirketelepre. És ott van bent, ott lesz a buli. Van itt tank is. Zolinak a trabia, ő is alszik. Tessék integetni! Szép jó reggelt, sziasztok! Mindjárt jövök! Hey, jó reggelt! Dobani fater! Szevasztok, hello, hello! Na, gyertek el minél többen a csirketelepre, nagyon jó buli lesz ma is. Igaz, én 9-10-ig tudok maradni, mert utána indulok én is fuvarba megint, megyek kamionozni. Ezt nézzétek, ezt nézzétek.
Ott van egy 66-os Ikarusz. Hí, ezt. Viktorék még alszanak. Jó reggel, sziasztok, tessék integetni. Hát ez végigszónak, ez így elég is. Sziasztok, legyen szép napotok. Szia, szia.